hogy így értem, hogyha a pályádat nézed, és voltak különböző váltások, akkor elégedett vagy ezekkel, vagy azért ezekben a váltásokban ott volt, hogy valamiért mindig falakba ütköztél, és kellett tovább menni? Hát nézd, igazán az első olyan nagy váltás az életemben, ugye az én gumiallergiám volt, ugye, ami ugye a baleseti sebészeti karrieremet azt idézőbe ketté törte. De megmondom őszintén, így utólag visszatekintve erre a dologra, én azért azon kevesek közé tartozhatok, aki úgy tudott jelentős szakterületmódosításba kezdeni, hogy nem lett belőle egy ilyen megtört, megkeseredett ember, aki azt mondja, hogy na hát most ugye kikerültem ugye a műtő varázsából, és akkor most mit tudom, én itt ülök egy íróasztal mellett, és akkor ja, és akkor hogy utálom, és így meg úgy, meg amúgy. Szóval én ebből a szempontból hihetetlen szerencsés voltam. Van benned esetleg úgy bűntudat, vagy ezzel a rossz érzés? Figyelj, én azt gondolom, az ember mondjuk egy 23 éves kapcsolatból kilép, akkor az nem úgy működik, hogy ráadásul ez a kapcsolat ez nem olyan volt, hogy minden este előkerült a kisbalta, az üvöltözés, a verekedés, és így tovább, akkor azért persze, hogy kell az emberben legyen ez ügyben egy bűntudat.